Jaj, de szép. Gyere, jaj, de szép. Gyere már. Új! Te úgy csinálsz. Áj, hülye gyerek. Kezet kapj. Tuflasz bátran. Vigyázz, kezet van. Júj! Nyugi. Nem jó, ez az ikar már leesik. Nyugi Ez van. a bufi, jaj, de szép. Anya, most ne videózzál már, mert beakadt a keze és nem tud kijönni. Hülye nadrágod van. Milyen nadrág. Egyébként nincs keze. Majd. Mindent kép szét akarja. Ez itt a pisi. Egyben, ez fekete velem van. Anikó. Mi van, pisi? Ufo! Bent harapja a bőrt. Lessék. Halló, lessék. Ufok. Hogy szedsz szét anya az ágyat? Anya, szedjük az ágyat szét! Anyu, csináld már a helyüket, mert soha nem lesz vége.